Szevasztok, mit csináltok? Itt ez a lehetetlen világ, nem akarok elhúzni, mert Románia egy lehetetlen ország. És sok az idióta meg a baromat ezért az emberek közül nem kéne őket kitagadni. És most itt előre fele, miért útra kelnél, nézzél magadba. És utána ítélkezz másokról, mert egyformák vagyunk. És amikor beintek nektek, azt jelenti viszlát. Szevasztok, most itt reppelek, na szevasztok, mert útra kelnél, nézzél magadba és utána ítélkezz másokról. Na szevasztok, mert egyformák vagyunk. Na szevasztok, amikor beintek nektek, akkor azt jelenti viszlát. És visszatérek közétek, mert tudom, hogy ti visszavártok, mert én vagyok a király, és amikor a csajok rám néznek, elolvadnak, a fiúk meg tökre mérgesek, mert mindegyik rajtam lóg. Ez nem földrendiség, csak simán szerencsé, annyi az egész, akinek nem tetszik, az ne hallgassa a számomat. Aki jobban tud számomnál,